Március 4-én adta át az Ajtony Péter Vándordíjat a Fővárosi Pedagógiai Szakszolgálat 22. kerületi tagintézménye. Idén rendhagyó módon a Városháza díszterme adott otthont a családias eseménynek. Az Ajtony Péter díjat a logopédus kollégák alapították 10 évvel ezelőtt, úgyhogy most éppen a 10 éves évfordulót ezen a gyönyörű helyszínen ünnepeltük meg. Ajtony Péter egy főiskolai tanár volt, és nagyon sok logopédus kollégámnak volt ő a tanára, aki nagyon fiatalon elhunyt. Így amikor kitalálták a díjnak az ötletét, az ő neve merült föl, és így róla kapta. És a családját az első díját adóra meg is hívták. A logopédus kollégák választják ki maguk között minden évben azt a kollégát, akik szerintük abban a tanévben egy kiemelkedő munkát végzett bármilyen tekintetben. Nagyon sok plusz munkát vállalnak a kollégáim, tehát nem csak a saját munkájukat végzik, hanem nagyon sok egyéb feladatban is részt vesznek, nagyon sok konferenciát, előadásokat tartanak, szerveznek. Ilyenkor tavasszal a logopédia héten ezzel ünnepeljük meg még pluszban, hogy megszavazzák, illetve átadjuk ezt a vándordíjat. Amit látható is volt az átadáson, hogy nagyon, nagyon meghatódik mindig az, aki kapja, hiszen szerintem az a legnagyobb elismerés, amikor a saját kollégáid neveznek meg téged abban az évben a legjobbnak. 2024-ben Lestárné Lukács Gizella vehette át a logopédiai munkaközösség által odaítélt díjat. Gizi már elég régóta dolgozik nálunk. Én azt mondhatnám róla leginkább, hogy ő mindig egy olyan meleg, kiegyensúlyozott szeretettel fordul a gyerekekhez, hogy szerintem ez példaértékű. Ő nem az élretörő, nagyon harsány kolléganő, de azzal a meleg segítő háttérrel ő mindig ott volt az összes kollega mögött. A gazdag szakmai tudásának az átadásában, a gyerekekkel való bánásmódja szerintem kiemelkedő. Hát, most őszintén megmondom, hogy ekkora meglepetés régen ért. Mert én úgy gondolom, hogy én itt dolgozom. Tehát én végzem a munkámat, amit szeretek. Tényleg szeretem. Vannak napjaim, amikor nehezebb, van, amikor úgy megyek haza, hogy jaj, de jó volt. De én nem gondoltam, hogy ezért díj jár. Úgyhogy ez most engem tényleg nagyon meglepett. Én szeretem a kollégáimat, a fiatalokat. Én szívesen adok tanácsot, ha kell, és szívesen kapok, tehát én a fiataloktól is sokat tanulok, ők frissek, új ötletekkel, de én ezt így nem gondoltam, hogy ők ezt így látják, és úgy ezért. Úgyhogy tényleg nagyon-nagyon-nagyon meglepett. Örülök neki, persze, nagyon örülök neki, hiszen azért ez egy nagy elismerés, úgy gondolom. És most még inkább úgy érzem, hogy én elmegyek nyugdíjba, de hogy én visszajövök. Lehet, hogy csak félállásban, mert azért az unokáimnak is kellek, de hogy azért folytatni szeretném.